Sziasztok! Szeretnénk egy kicsit bemutatkozni, mitől is vagyunk mi Ecomobil. Előnyben részesítjük a használt készülékek eladását és az áramlatok szervizelését, mivel egy új készülék legyártása rengeteg kémiai folyamatot vesz igénybe, amik mérgező melléktermékeket juttatnak a talajba és vízbe, ezzel komplett ökoszisztémákat pusztítanak el. Egy ilyen procedúra 55 kg szén-dioxid kibocsátással jár, ami annyi, mint hogy egy átlagos autóval elmennétek 1000 kilométeren. Világszerte körülbelül 6 milliárd ember használ okostelefont, számoljátok ki, hogy ez mennyi szén-dioxid. A cég aktívan hozzájárul egy Boostera nevű projekthez, ami a kolumbiai Andokban található El Globo felhőerdő élővilágát és biodiverzitásának megőrzését támogatja. Erről bővebb információt az ecomobil.hu oldalon találhatsz. Ezen kívül még olyan alapdolgokra is odafigyelünk, hogy minden egyes vásárlónak ekotudatos papírból adjuk a szerződéseket, a névjegykártyánkat is ilyen környezettudatos dolgokból csináltuk. Minden egyes dolgozónknak tartunk egy környezetvédelmi oktatást, hogy tudsz tenni a jobb jövőért. Szóval gyere, vásárolj nálunk, és légy részese a változásnak!